Somlóvári László vagyok, hajós kapitány. Egész életemet a magyar hajózásnál töltöttem. Voltam matróz, és lettem vezérigazgató. Édesapám akkor ott tanult a Miskolci Nehézipari Egyetemen, egyébként egy pesti srác volt, egy kis pesti vekerletelepi srác. És mint ifjú gépészmérnök Dunajvárosban volt esélye lakást szerezni 1959-ben. És azt hiszem 60 vagy 61-ben oda is költöztünk Dunajvárosba. És hát ez ugye egy kisrácnak nagyon jó hely volt, mert akkor még kevés autó volt, egyebek, lehetett iskola után szögdösni, és én mindig a Dunapartra szöktem el. És akkor még volt folyamtenger hajózás, és rendszeresen jártak föl ide a Csepeli szabadkikötőben, a Dunajvárosi kikötőbe is úgynevezett folyamtengeri hajóink, ami mai szemben nézve megmosolyogtatóan kicsik a tengeren, de ott egy 6 éves srácnak a Dunajvárosi Dunaparton valami elképesztő monstrumnak tűntek, és láttam, hogy méltóság teljesen úsznak, rajta vidám hajós fiúk, stb. Éreztem valahogy, hogy ha egy ilyenre beszállhatnék, akkor kinyílhatna a világ, és talán nem is lenne olyan szürke. És akkor apámmal közöltem 6 éves koromban, hogy én hajós kapitány leszek, ő megsimogatta a fejemet, nem mondott ellent egyébként, nyilván bízott abba, hogy majd ez, ahogy növök fölfelé, akkor ez majd változni fog. De hát nem változott, és a mai napig nem változott. Most töltöttem be a 60-at, és ugyanolyan szenvedéllyel és örömmel szállok be egy hajóra, mint amikor az első hajóutamra indultam. Édesapám, amikor talált megfelelő állást itt Budapesten, akkor felköltöztünk Dunajvárosból, tehát én azt hiszem, hogy 10 éves voltam, tehát 69-ben jöttünk. Én annyiból örültem a dolognak, hogy akkoriban indult itt Budapesten a Magyar Hajózási Szakközépiskola, tehát akkor már mindjárt volt egy olyan kijelölt cél, amihez tarthattam magam, hogy oda fogok menni tanulni. Bár a Lékai nevét azóta megváltoztatták, most Hajózási Szakgimnázium és Szakközépiskola a középiskola hivatalos neve, az emlékek nem múltak el nyomtalanul. Az a nagyon kedves dolog, amikor az ember éjszaka hullafáradt, mondjuk bemegy a Majna-Duna csatornán egy zsilipbe, és a zsilipfalra fölfestve látja, hogy Lékai. Mert egyszerűen az a generáció, mondom, annyira ragaszkodik hozzá, és nagyon sokan hajózunk abból a generációból. Tehát ezt kevesen tudják itthon, hogy a folyami luxushajókon, amiből most már közel 400 darab van Európában, hát volt olyan időszak, amikor vagy az 50%-án magyar kapitányok voltak, de egy 20-25%-án még mindig, és nem csak kapitányok, hanem minden más beosztásban, gépüzemvezetők, matrózok, kormányosok, nagyon sok magyar hajózik. Minden nyáron mentünk hajózni, ugye első utat az iskolahajón tettük, meg a következő nyarakon már rendesen mahart termelő hajókra beszálltunk egyesével, kettesével gyakorlatra. Mindenki el tudta dönteni érettségiző korára, hogy akarja ezt a szakmát folytatni, vagy nem. A hajózási szakközépiskola után, mint mondom, nem feltétlenül csak hajóra lehetett menni. Lehetett az újpesti hajójavítójába is menni a motorszerelőnek, lehetett menni a balatoni hajózáshoz, lehetett menni a Maharthoz parti állományba, vagy lehetett jönni a Szavarkikötőbe dolgozni, akkor ne felejtsük el, hogy a Mahartnak a Szavarkikötővel együtt több mint 4000 dolgozója volt a 70-es években, plusz még itt voltak a hajógyárak. Az újpesti, angyalföldi, balatonfüredi, plusz világszínvonalú úszódarugyártásunk volt bent a Népszigeten, az angyalföldi gyáregység darugyárában.
Plusz ott voltak a vízügyek, amelyek akkor jelentős flottával rendelkeztek. Ott volt a folyamszabályozás Kavics-Kotró vállalat, ami a jégtörőhajókat kezelte, és több más egyéb vontatóhajót. Ma már hihetetlennek tűnik, de ezeken kívül a tengeri flottája is jelentős volt Magyarországnak. Azokon a hajókon is több százan szolgáltak. Mahart nagyon sokszor csinálta azt, hogy Hal-Dunai kikötőbe bejövő tengeri hajójára Mahart folyami hajó vitte le az uszályokat, és közvetlenül a hajó mellé rakva az uszályt, a hajó a saját daréval átrakotta. És ilyen esetben nagyon sokszor találkoztunk tengerészek és folyami hajósok egymással, és mentünk egymást üdvözölni, meglátogattuk egymást, sok esetben ugye egy iskolába jártunk, stb. Tehát nagyon sok jó találkozó volt így. Somlóvári László láthatta, milyen az élet a tengereken és a folyókon. Neki az utóbbi tetszett jobban. Amikor felvételizett a Műszaki Egyetemre, akkor a folyami fedélzeti tiszt ágazatot választotta. A diploma megszerzése után fiatalon, már 26 évesen letette a kapitányi vizsgát. Nagyon szerettem volna vontatóhajókon dolgozni, egész egyszerűen azért, mert azt egy sokkal szebb technológiának tartottam, mint a tolóhajózást. Ugye hát én pont akkor voltam fiatal kapitány, amikor ez az elavult technológia, a vontatóhajózást ezt kezdte felváltani a tolóhajózás. Ugyanez volt, amikor a vitorláshajók korából jöttek a gőzhajókor, akkor minden kapitány a vitorláshajók iránt érzett nosztalgiát, amikor a gőzösökből jöttek a dízel generáció, akkor mindenki a gőzösök iránt érzett nosztalgiát. Én ugyanígy a vontatóhajózást imádtam. A hajósok hivatása több szempont miatt is irigyelt szakma volt. Ezek közül az egyik, hogy utazhattak. Olyan helyekre is, ahová átlagemberek csak ritkán jutottak el. És ha szabadon eljutottak nyugatra, vásárolni is szabadon tudtak. Azt, hogy kiment Szovjetunió felé és kiment Nyugat-Németország felé, azt 70-es években, 80-as években még nem feltétlenül a szakmai képességek döntötték el, hanem ki volt megbízhatóbb esetleg politikailag, vagy hogy kiállt jobban a Mahart akkori személyzet vezénylési osztályánál. És hát azért az egy alap volt, hogy egy fiatal kezdő az döntően Hal-Dunára fog járni, akkor kevesebb balhét tud csinálni. Nem beszélve arról, hogy már az idősebb kapitányok, akiknek esetleg itthon 4-5 gyerekük volt, vagy család volt, egyebek, sokkal megbízhatóbbak voltak állambiztonsági szempontból, hogy nem fognak esetleg kint maradni. A másik az, hogy ennek komoly gazdasági következménye is voltak, hogy ki merre hajózik. Tehát mit lehetett hozni a Szovjetunióból, és mit lehetett hozni Nyugat-Németországból. Természetesen mindenki maga döntött el, hogy milyen mértékben foglalkozik ezzel a dologgal, de egy biztos, hogy a magyar felső-dunai hajózás nélkül a magyarországi mondjuk komputer forradalom a 80-as években nem indulhatott volna be. A hajósok, ha nyersen fogalmazunk, akkor csempészéssel, ha árnyaltabban, akkor nehezen beszerezhető cikkek beszállításával egészítették ki fizetésüket. Például számítógépekhez szükséges mikroprocesszorok szállításával. Általában az volt, hogy számítógépes szakemberek adtak egy listát, hogy milyen alkatrészeket kérnek, meg mi azt a listát hegymenetben kiadtuk Bécsbe, a Mexikó placon egy megfelelő kereskedőnek, és akkor jöttünk visszafelé, mondjuk Németországból, akkor meg fölvettük az összekészített árut. Ennek komoly logisztikája volt, de én azt gondolom, hogy nagyon sok akkori magyarországi cég ennek köszönheti a számítástechnikai hálózatának a kiépítését. Színes epizód Somlóvári László pályafutásából, aminek hatása elenyésző azokhoz az élményekhez és feladatokhoz képest, amelyek évről évre megerősítették hivatásában. 1974-ben szálltam először hajóra, tehát ez most már éppen 45 éve. A kapitány ma egy több mint 200 vendég befogadására alkalmas luxus szállodahajó parancsnoka. A Crystal Mozart a Duna egyik legnagyobb hajója. Biztos, hogy közöttünk, hajós kapitányok között
Többségben vannak azok, akik azt szeretik a legjobban ebben a szakmában, hogy kézben tartani egy ilyen nagy tömeget, egy ilyen hajót. Eléggé komoly érzés, amikor tudom, hogy ez a hajó azt teszi, amit én szeretnék vele. Főleg a szabályozatlan folyószakaszokon, és a Magyar Duna szakasz az pont ilyen. Állandóan változó zátonyok, gázlók és egyebek mellett minden vízállásnál más és más módon kell hajózni. A folyamhajózás például egy folyamatos manőverező utazás, ez volt az egyik ok, ami miatt én például a folyamhajózás mellett döntöttem. Somlóvári László a rendszerváltás után egy osztrák alapítású céghez szerződött. Ebben az időszakban élte meg pályafutása legfeszültebb napjait. A társaság egyik hajója sziklának ütközött Bécs közelében. Neki kellett a helyszínen megoldani a hajó mentését. Két üres hajón közé bekötöttük úgy, hogy csörlőköteleket, erős acélsodrony, csörlőköteleket aláhúztunk a hajónak. Azonnal útvonalengedélyeket kellett kérni, hatósági engedélyt, hiszen működésképtelen hajó volt. A 3 összekötött hajónak borzasztó rossz volt a fordulóképessége, hiszen az egyik az műveletképtelenként teli vízzel, ott közöttük a másik 2 pedig üresen, akinek alig van kormányképessége. Amikor sikerült a hajót felúsztatni, én visszaültem az autómba, és végig a parton jöttem a hajó mellett, és ezekkel a hatóságokkal mindenhol igyekeztem megfelelő módon intézkedni. A hajó célba ért, sőt a javítás után újra szállíthatott sok ezer tonna árut. A sikeres mentőakció után a kapitány még 2 évig dolgozott a cégnél. Utána a Magyar Folyami Hajózás központjába került, nem is akármilyen posztra. 1998-ban a csepeli szabadkikötő igazgatója lett. Egy kikötő, mint mondtam, mindig integrálhatja magába a hajózást, de annál sokkal több is. A hajózás nehezen integrál magába egy kikötőt. Egy kikötő az egy vasúti, közúti, víziúti csomópont. Tehát sokkal több, mint hajózás csak. Ezt úgy tudnám talán legjobban megvilágítani, hogy én mindig azt mondtam, hogy egy felnőtt férfinek a szabadkikötő a legjobb játszótér Magyarországon. Tehát én, amikor itt igazgató voltam, akkor a rendezőhajónknak a vezetőjét néha elküldtem kávézni, és kimentem én egy uszályért a Dunára, és behoztam. Volt 3 saját dízelmozdonyunk, ha akartam, dízelmozdonyt vezettem. Felmásztam a darukra, és megbeszéltem mindig a darukezelőkkel, hogy mik a problémák a fékkel, és megtanultam targoncát vezetni, a hajóvezetői, meg egyéb járművezetői vizsgáim mellett nekem van nehéz gépkezelő vizsgám is. És amikor beszereztük az első 40 tonnás hatalmas konténer targoncánkat, egy teleszkoprémes targoncát, akkor én lehettem az egyik, aki kipróbálta. Mondjuk ezt titokban azóta már elévült, mert arra nem volt vezetői engedélyem, de egy félelmetes érzés volt, amikor az ember alatt megmozdult egy ekkora tömeg. Tehát egy csodálatos dolog egy kikötő. A világon mindenhol freeportoknak hívják azokat a kikötőket, amelyek harmadik fél felé megkülönböztetés nélkül szabadon szolgáltatásokat nyújtanak. Itt vannak az üzemi kikötők, mint például valamikor a Csepelműveknek is volt saját kikötője, amit csak az ő termékeiket segítette elszállítani. És vannak szabad kikötők, a freeportok, amelyekben bármely hajós társaság szabadon behajózhat, és egy kiadott kikötői díjszabály szerint ott szolgáltatásokat kaphat. Amikor idejöttem 98-ba dolgozni, előtte a 97-es évben 50-valahány milliós veszteséggel zárt a szabad kikötő, és az itteni 9 éves működésemnek a 3. évében már közel 500 millió forint eredménynél tartottunk. Bernard Shaw-nak volt egy nagyon jó mondása, amit én ki is írtam az irodámba, hogy egy fiatal arisztokrata barátja dicsekedett neki, hogy milyen nagy cégnél lett ő vezérigazgató, és akkor mondta a Bernard Shaw, hogy te szép fiatal barátom, de ne feledd, hogy vezérigazgató egy kis protekcióval bárki lehet, de például jó komornyik az sosem. És én úgy gondoltam akkor is, hogy én a hajózásnak egy jó komornyikja leszek, oda nem kell protekció, hogy éjszaka egy 12 méter széles zsilébe egy 11 méter 40 széles hajót bevigyek. Tehát ez nem egy protekcióval, és miután volt egy ilyen meg van egy ilyen nagyon jó szakmám, én minden menedzser munkámban idézőben félelem nélkül tehettem meg bizonyos lépéseket.
Aztán jött az újabb fordulat, hiszen a csepeli szabadkikötő mellett rábízták a Mahart vezetését is. 2001. április 13 péntek, ez nem tudom, hogy onnan volt-e tréfa, vagy én fogtam föl tréfán sem. Ez az igazság, hogy nagyon nehéz szívvel vállaltam el akkor azt a Mahart vezérigazgatói pozíciót. Előtte be is jöttem a reggel 5-kor a kikötőbe, és itt csavarogtam, vagy 8-9-ig sétálgattam. Nagyon megütött a dolog, hogy itt kell hagynom a csapatot is. Egy nagyon jó csapatot sikerült építeni. És hát ugye amit mondtam, ezt a felnőtt férfinak való játszóteret, amit azért magamnak alakítgattam, mert szerintelenül mondhatom, amikor én bejöttem 98-ban a kikötőbe, akkor nem így nézett ki. Tehát sikerült sok fejlesztést végrehajtani, sikerült rendbe rakni, nehezen hagytam itt. Somlóvári pályájának egyik legnagyobb sikere, hogy a sokszor temetett tengeri hajózás irányítása alatt lehetőséget kapott az újrakezdésre. Két 93 méteres hajó képében, amelyek képesek voltak egyenként 4600 tonna árut szállítani. Pannon Sun és a Pannon Star. Volt egy elődjük is, a Pannon Sky. Annyit kell tudni, hogy még 99-ben, vagy 98 vagy 99-ben született egy kormányhatározat arra vonatkozóan, hogy ezeket a hajókat, ezt a 3 testvérhajót, amelyek az oroszországi Asztrahányban épülnek, és az orosz államadósság lebontásának a keretében kerültek volna a Maharthoz. De ugye az állam ebből pénzt akart látni azonnal, hogy ezeket a hajókat a műszaki átvételt követően azonnal értékesíteni kell. És az első hajónál, akkor még nem én voltam a vezérigazgató, ezt végre is hajtotta a Mahart menedzsmentje, hogy még sólyán eladták a hajót. Én, amikor vezérigazgató lettem, akkor az éppen építés alatt álló Pannon Sunra kilátogattam, és elfogott egyfajta olyan érzés, amikor ott kaptam munkásruhát, sisakot, egyebeket, és én egyedül ott a hajó szerkezetben kóvályoghattam, hogy én szerintem nagyon méltatlanul ért véget a magyar tengerhajózás. Somlóvári meggyőzte a döntéshozókat, ne adják el a hajókat, inkább működtessék őket, és induljon újra a magyar tengeri hajózás. Én valahol ezt tartom a szakmai pályafutásom csúcsának, hogy ezt a 2 hajót sikerült átvenni és üzemeltetni, és magyar lobogó alatt járatni. Itt nekem azért volt fontos hogy magyar lobogó alá kerüljön, mert tudtam, hogy magyar lobogó alatt úgy is tudjuk legalább olyan profitábilisan üzemeltetni, mint a máltai lobogó alatt lenne, de akkor azért tudunk adni egy jó értelembe vett szakmai fricskát az államnak, ahol folyamatosan azt próbálták bizonyítani, hogy a tengerhajózás nem folytatható gazdaságosan Magyarországról Budapesti központtal, plusz bár ugyan én hivatásosként folyami hajós lettem, én rendkívül tiszteltem azt az elhivatott magyar tengerészgárdát, aki a Vörösmarty eladása után mindenfelé szétszélett a világba, és mindenféle hajókon hajóztak, hogy ebből legalább 2x10 embernek, és a váltókat figyelembe véve még több embernek vissza tudtunk adni egy korszerű hajót a keze alá, a működtetése alá, magyar lobogó alatt hajózhattak. Hát ezek a meglett nagy tengerészek már könnyeztek, amikor magyar lobogót fölhúzhattuk ezekre a hajókra. És fantasztikus élmény volt ezt látni, hogy micsoda örömet is okozott ez nekik, és micsoda elégtétel volt. A hajókat a nyereség ellenére később értékesítette a magyar állam, majd a csepeli szabadkikötő és a Mahart is eladásra került. Somlóvári László akkor ment el a cégtől, amikor befejeződött az átadás-átvétel folyamata. A mai napig büszke arra, hogy az ő aláírása csak a hajó átvételi okmányokon szerepel, eladási szerződésen nem. Visszatértem a Bernard Shaw-i elvekhez, és rájöttem, hogy én egy jó hajós kapitány voltam valaha, és visszaálltam, nagyon nem bántam meg, rendkívül élvezem, visszafiatalított, visszaadta újra azt az élményt nekem, hogy szép manővereket csinálni,
hogy szép tájakat látni, hogy a világ minden részéről jött emberekkel beszélgetni és barátságokat kötni. Plusz ma már ezeken a nagy szállodahajókon egy része az, hogy hajót vezet az ember, a másik része az, hogy reprezentál. Bármilyen nagyképpen hangzik, én úgy gondolom, hogy azt a fajta nemzetközi kulturális muníciót, amit sikerült felszednem az elmúlt évtizedekben, adott esetben beleértve a nyelvtudást, és ezt éppen például akár a hazámnak az érdekében is nagyon jól tudom itt hasznosítani, amikor tajvani üzletembertől kezdve az amerikai farmeren keresztül a Yale Egyetem professzorával tudok beszélgetni, meg tudok neki finoman világítani bizonyos dolgokat Magyarországról, Magyarország történelméről, de én is megérthetek olyan dolgokat az ő történelmükből, amit idáig nehezen értettem. Ez számomra hallatlan élmény. Plusz az, hogy én hajnal 2-kor lejövök szolgálatból, és csendes a hajó, biztonságosan halad a célja felé, és beülhetek kicsit relaxálni egy Bösendorfer zongorához a lunchba, a számomra óriási élmény. Kicsit türelemjáték, tehát ilyen tömegű hajókkal dolgozni nem szabad kapkodni, tehát a fiatalos hév az itt nem előny. Vannak ennél nehezebbek, amikor nagy szélben kell, esetleg egy viharos időben, mondjuk úgy, hogy a hajó előtt is 3-4 méterrel másik hajók állnak, meg mögötte is, tehát szűk helyre kell beállni. Akkor úgy sokkal erősebben kell koncentrálni, meg akkor tényleg élesnek kell lenni nagyon. Ez is egy kőkemény szakma. Távol lenni családtól, barátoktól, ismerősöktől, sokszor szélsőséges időjárási körülmények között, még a mai modern hajózásban is manőverezni kint kell a kormányálláson kívül, akár éjszaka -20 fokban vagy jégesőben. Az, hogy az emberek legyen egy belső tartása, tényleg, hogy ne kerüljön adott esetben depresszióban, ne kezdjen el inni, stb. Ahhoz nagyon fontosak ezek a kapaszkodók, ezek a hagyományok. Például a hajóharangnak a kiszidolozása. Én a mai napig szeretem szidolozni a hajóharangot, és megy a versengés érte sokszor a személyzeten belül, hogy kiszidolozza ki a hajóharangot, mert az olyan fantasztikus érzés, amivel szépen csillog, villog. Tehát nagyon sok ilyen tradíció van a hajózásban, hogy raktártető keresztül, vagy ajtónyíláson keresztül nem fogunk kezet, hanem vagy valaki átlép, vagy valaki kilép, vagy olyan, hogy lobogót nem mosunk ki, mert nem érheti víz a lobogót, mert különben az azt jelenti, hogy elsüllyedt a hajó, és ezért inkább lecseréljük, amikor már rongyosra szaggatta a szél, meg már nagyon bekoszolódott, de nem mossuk ki. Vagy hogy nem bántjuk a pókokat, mert régen a fahajók korában ugye az volt a jó száraz hajó, amin pókok vannak, és ez mai napig is, és ezeknek a luxushajóknak a tulajdonosai állandóan vért izzadnak azért, hogy megértessék a hajószemélyzettel, hogy egy ilyen úszószállodában nem mutat jól a $10,000 fizető amerikai utasnak, hogyha pókokat lát mindenhol a kis tető alatt. Tehát nagyon sok ilyen hagyomány van, ami segít elviselni az embereknek, akik a hajón hosszú időt tartózkodnak, mentálisan is ezt az időszakot. Én mindig is azt mondtam, hogy a hajó és a hajózás az számomra esztétikum. Egyfajta művészetnek tartom, egy szép hajóforma, egy szépen megépített hajó, az bennem épp ugyanazt az érzést kelti, mint egy gyönyörű épület, vagy bármilyen szép műalkotásnak az élménye. Nekem vannak olyan elképzeléseim, hogy egy manőver elegáns legyen, minél kevesebb mozdulattal, de minél finomabb mozdulatokkal végrehajtva. És sokszor az utas csak azt látja, hogy hú, kapitány, milyen jót manőverezett, és megdicsér érte, hogy good job. Miközben én tudom, hogy az nem volt egy jó manőver, és nem vagyok elégedett magammal, de van olyan, hogy senki nem látja, és azt mondom magamnak, hogy na, Somi, ez most egy olyan manőver volt, amit te is akartál világéletedben. És így tényleg azt tudom mondani, hogy a hajózás esztétikum és élmény.